Az élők menete Lengyelországban. A hallgatás leple elmozdul, megtörjük a csendet. A lengyelek és németek közötti ellenségesség, bizalmatlanság falai leomlanak. A német náci elkövetők leszármazottai megkövetik az áldozatok utódait. Több mint 300 résztvevő, lengyelek, németek, izraeliek, zsidók és keresztények együtt tesznek meg 1400 mérföldet Lengyelországban. Útjuk során 6 főbb egykori haláltábort érintenek. Ezzel szimbolikusan kirajzolják a Dávid csillag jelét. Együtt mondanak határozott nemet az antiszemitizmusra. ...1939. szeptember 1-én a II. Világháború Lengyelország lerohanásával tört ki. A fanatikus náci faji gyűlölet nyomán Lengyelország földje kimondhatatlan szenvedések helyévé vált. A nácik 6 millió lengyelt, közülük 3 millió lengyel zsidót gyilkoltak meg. ...1970-ben Varsóban Willy Brandt tette meg a leborulás és bocsánatkérés első lépését. Azóta számos lépés és kezdeményezés történt a megbékélésre, ám lengyelek és németek között a mai napig a gyógyulatlan sebek ott átonganak. Az élők menete Auschwitz-Birkenauban kezdődik. A német résztvevők közül 50-en az egykori Wehrmacht, a rendőrség és az SS tagjainak leszármazottai. A holokausznak majd 70 éve lett vége. Nyomai és következményei mégis elevenen élnek számtalan ember szívében. Itt állunk, egészen a gázkamrák mellett. És a nagyapám volt az, aki a csöveket és a vezetékeket beszerelte a gázkamrákba. Azért állok itt, hogy bocsánatot keressek a tetteire. A múltat nem tudjuk megváltoztatni, de azzal, hogy igazat mondunk, a halál útját az élet útjára változtatjuk. I też nie możemy zmienić tego, co się stało, ale możemy te drogi śmierci zmienić w drogi życia. A sajtó és a televízió elvitte a megbékélés és a helyreállítás üzenetét az egész világra, Kínától Indonézián, Venezuelán át Katarig. A televíziós csatornák főműsoridőben számoltak be részletesen Lengyelországban, Európa szerte és Izraelben. A résztvevők különböző csoportokra oszlottak. Előttük állt az 1400 mérföldes út. Utak, amik a náci bűnök történelmi helyszíneire vezetnek. Amikor mi, zsidók és lengyelek találkozunk egymással, mindig volt egy hiányzó fél, a németek. Az én családom kezéhez nagyon sok vér tapad. Azért jöttem ma el, hogy megkövessem a tetteiket. Iszonyattal tekintek a pusztításra és a halálra, amit a népem és a családom okozott. Azért vagyok itt, hogy a lengyelek felé a megbékélés kezét nyújtsam.
Und ich stehe hier, um das Schweigen über meine Familie zu brechen. Én azért vagyok itt, hogy megtörjem a családomban uralkodó csendet és hallgatást, és azért is, hogy ilyen soha többé ne történjen. Ich möchte Sie um Vergebung bitten heute, wo wir Ihre Kinder umgebracht haben und Ihre Familien auseinander. Azért vagyok itt, hogy kimondjam, meggyilkoltuk a gyermekeiteket, és széttéptük családjaitokat. Das ist meine Tochter. Sie sprach von meinem Vater. Ő a lányom, és ő az én apámról beszélt. Varsó. A résztvevők nagy utat tettek meg, 1400 mérföldet. A Dávid-csillag kirajzolódott. Varsó főpolgármestere fogadta a küldöttségünket a városházán, és kiemeli a menet jelentőségét. Az élők menetében részt vesz az izraeli Knesset vezető helyettese, és az út egy szakaszán csatlakozik a gyaloglókhoz. Az izraeli nagykövet Tzvi Ravner a Kultúra és Tudomány Palotájában elmondta: Lengyelországban nagyon sok hasonló megemlékezés történik, de ez valamiért különleges. Németország büszke lehet rátok. Nagyon fontos, amit tesztek. Az élők menete. Új barátságok jönnek létre lengyelek és németek között. Lengyelek, németek, izraeliek, zsidók és keresztények, az elkövetők és áldozatok utódai közösen állnak fel a hallgatás, a felejtés ellen, az új antiszemitizmus ellen, és állnak ki Izraelért. Az élők menete Lengyelországban. A hallgatás leple elmozdul. Városok és országok gyógyulnak meg.